Az egészségfejlesztési iroda szervezésében már 5. alkalommal tartottak partnerségi találkozót és workshopot. Az országban több mint 90 EFI iroda működik, ebből 6 a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kórházak és egyetemi oktatókórház irányítása alá tartozó kórházakban. Az egyik ilyen 2018. március 1-től a Nagykállói járásban a Sánta Kálmán szakkórházban működik. Maga az egészségfejlesztési irodáknak a célja a létrehozásának, hogy mind a halálozási, mind a megbetegedési számokat, tehát a mortalitási, morbiditási számokat csökkentjük, és ezáltal a várható élettartamot meg tudjuk hosszabbítani. Ehhez minden olyan civil szerveződés, és most bocsánat, hogy a civil szerveződéstként említem az egyházakat, de ők is, tehát az egyházak is rengeteget tudnak hozzátenni, és nagyon sokat tudnak segíteni, hisz azt tudjuk nagyon jól, hogy gyógyulni épp lélekkel lehet, és gyógyítani is épp lélekkel lehet, és a gyógyuláshoz és a gyógyításhoz a lélek szerepe feltétlenül elengedhetetlen. Ebben segíthetnek a különböző konferenciák és partnerségi találkozók. Egy-egy ilyen szakmai nap valamilyen motto köré épül, ez alapján hívják meg az előadó szakembereket. A szerdai workshop az egyház szerepe az egészségfejlesztésben címet kapta, így a nagykállói egyházi képviselők tartottak előadásokat. Rávilágítunk az előadásainkban az elmúlt időszak egyházi szereplőinek munkásságaira, hogy hogyan építkeztünk ezekből a világi ápolás, betegellátás mindennapjaiba, és hogy ez bizony együtt könnyebb lehet, és egyértelműen a lakosság, a betegek és az egészségeseknek is a jobb életminőségét eredményezheti. A kórház ma már napi kapcsolatban van az egyházakkal, amelyek a beteg életében a szabad vallásgyakorlás szempontjából is fontos szerepet kapnak. Emellett pedig a kórházi szakemberekkel is rendszeresen van közös programja az egyháznak. Képzésben is megjelenünk időnként, akár a mentálhigiénés szakembereknek a képzésében. Vannak olyan szakok, például az Orvostudományi Egyetemen Budapesten, ami kifejezetten az egyetemnek, a szakmai csapatával is, az egyház történelmi egyházaknak a mentálhigiénis szakembereinek a bevonásával van akkreditálva. Tehát még közös képzéseink is léteznek már Magyarországon, amelyekben tényleg egyesítjük azt a tudást, amit Kiki a saját tarsiában hordoz. Egy ilyen szakmai nap lehetővé teszi a jó tapasztalatok cseréjét is, hiszen mind az egyház, mind a kórházi dolgozók véleménye az, hogy a betegségek kialakulásának okait kell először megkeresni. Mindannyian azt vallják, hogy fontos a megelőzés, ha azonban bekövetkezett a baj, a test és a lélek gyógyítására is nagy hangsúlyt kell fektetni.